Van egy könyv, amelyben le van írva egy Jézus nevű ember története. Nem csupán a napjai, hanem minden, amit túlnő azon a kifejezésen, amit úgy hívunk, élet. Van benne bor, galamb, gyermekség, kenyér meg hal, meg mindenféle. Ja, meg szeretet. És ettől a szeretettől lesz igazából követhető ez az egész. Mert ez a Jézus nem csupán az emberként bennünket szolgált, és máig is szolgáló életét, hanem az örök életét adta nekünk. És ettől lesz igazából bonyolult ez az egész. Jézus azonosította magát velünk, tehát velem is. Az éhezővel, a mezítelennel, a rabbal, az otthontalannal, és az ellenkezőivel ezeknek. Mert én voltam mindegyik. Nem csak azzal azonosította magát, aki kenyérre, vízre és pedérre vágyik, hanem azzal is, aki szeretetre éhezik. Egy szóra, egy tekintetre, egy érintésre. Egy olyan gesztusra, ami túlnő minden életen, túlnő a realitásokon, az anyagi konvenciókon. Mert mi a szeretet valójában? Nem is tudom. De tudom azt, hogy szeretet nélkül a kertem gyümölcsei, a hűsítő eső, az arcomon megpihenő napfény, a nagymamám mosolya, a gyermekkor, a tenger, az ablakomon bekéreckedő nagyvilág puszta semmik volnának. Semmik a megszokásban. Szeretet nélkül nem lenne semmi. Egyszer ennek a Jézusnak egy különösen hitelesnek tartott embere azt mondta, legyetek szentek. Mondtam magamban, még mit nem? Könnyen beszél. Őt felkenték. Neki biztos nem nehéz a szentülés. De én hogyan? Aztán ez a jó ember a két keze közé fogta az arcomat, lasszóra fogta a riadt tekintetemet, és elmondta, hogy az életszentség nem egyesek kiváltsága, hanem mindannyiunk egyszerű kötelessége. Egyszerű. A szomszédé, a barátodé, a gyermekeidé, a tiéd. Csupán legyen a szívedben szeretet. Legyen a szívedben helye a jónak. Még aznap neki láttam. Gondoljátok el, mi történt volna velem, ha nem hallom meg elsőre a szavait. Mit vontam volna a végső elszámolásnál? Azt, hogy bocs. Hogy a figyelmetlenségeimmel, a nézéseimmel, a gonosz kijelentéseimmel, a rengeteg elmaradt szeretettel, a betartatlan ígéreteimmel, a simogatásaim hiányával megöltem egy háztömnyi életet? Magamat is. Siessetek szeretni, mert meghaltok nélküle. Siessetek szeretni, mert csak így menekülhet meg a világ. Siessetek szeretni, és még ma szenté váltok. Isten szeretve és szeretetre teremtette a világot. Nem társadalmakra, nem ideológiákra, nem pusztításra, nem a roskodási terített asztalok csodálatára. Arra a döbbenetre, amikor ebben a világban magára ismer a szeretet, amelyben magára ismer bennetek az Isten, aki a szeretet. A szeretet nem járandóság, nem áru. Nem olyan, hogy megkérdezed a piacon az árustól, mennyibe kerül a szeretet. Nem lehet szolgálni érte, mert nem fizetség. A szeretet kegyelem. A szeretet adomány. Ajándék. Napsugár.
A szó, ami éppen ebben a formában nyílik meg erre a világra. A szeretet, te vagy magad. A szegényeknek, a csecsemőknek, a magatehetetlen idős embereknek nem a szánalmunkra vagy a szimpátiánkra van szükségük, hanem a mi megértő szeretetünkre. Senki nem lesz gazdagabb attól, hogy jól lakatjuk valamivel. Nincs hatalmunk évekkel, napokkal, vagy akár másodpercekkel meghosszabbítanunk az emberek életét. De megadhatjuk nekik az elveszített méltóságot. Megadhatjuk nekik a hitet, hogy aki bennünket küldött, az jelen van az átnyújtott kenyérben, a pohár borban, a szavainkban, az érintéseinkben, a tekintetünkben. Mert a szeretet maga az Isten, az Úristen ismerete.